Szép jó estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfo nézőit. 32. alkalommal adott otthon Székesfehérvár az országos méhész találkozónak. Az idei vásáron az egész Kárpát-medence szakemberei képviseltették magukat. 32. alkalommal rendezték meg a nemzetközi méhészkiállítást és vásárt Székesfehérváron. A rangos találkozón az idén is több mint 100 kiállító vett részt. Székesfehérvár képviseletében Horváth Miklós Csaba önkormányzati képviselő hangsúlyozta, a város büszke arra, hogy otthont adhat Közép-Európa legnagyobb méhész találkozójának. Ez a 32. Fehérváron megtartandó méhészfesztivál és méhészeszközök vására, és azt is mondhatom, miután most már én is több évtizede részt veszek ezeken a rendezvényeken, hogy nagyon büszke a város arra, hogy tulajdonképpen egy Kárpát-medencei méhész találkozót összetudnak itt a szervezők most már 32. alkalommal hozni, és az a kérdés felvetődött, ugye, hogy mi lesz a sorsa a méhészetnek, mert elég rossz híreket kaptunk, bár én is csak a sajtóból értesültem róla, illetve hát a méhész barátaimtól, hogy valóban nagy gondok vannak, és remélem ez a mai konferencia is, ahol lesznek különféle előadások a betegségek megelőzésére is, és lesz egy tájékoztató a kormányzati intézkedésekről is, hogy hát hogyan tovább és merre. Mert azért mindannyian tudjuk, hogy melyek az életünkre kihatnak, főleg az élelmiszereken keresztül. Nem lesz gyümölcs, nem lesznek a beporzandáshoz szükséges állatkák, amik nélkül, hát nem is tudom, mi lesz velünk. Tehát ezt mindannyian tudjuk, és azért jók ezek a fesztiválok, azért is jók, mert azon kívül, hogy a korszerű méhészeti eszközöket itt bemutatják és vásárolni is lehet, és a tapasztalatokat át tudják adni egymásnak az emberek, de itt szervezett keretek között közvetlen támogatást, tájékoztatást és támogatást is tudnak kapni arról, hogy mik a legsürgősebb teendők és hogyan merre tovább. Gross Péter, az Országos Magyar Méhészeti Egyesület elnöke az elmúlt években a kínai mézhamisítás és a stagnáló mézfogyasztás miatt leszálló ágba került méhésztársadalom nevében úgy fogalmazott, bizakodó, mert urrá lettek a nehézségeken, és hisz abban, hogy az Európa élvonalába tartozó magyar méz ismét elnyeri a vásárlók bizalmát. Óriási gesztus értékű, tehát így emelném ki, hogy a hazai kormány figyelembe veszi azt, hogy méhek nélkül nincs élet. Ma a méheket a méhész tartja életben, így méhészek nélkül nincs élet. A világ tendenciája az, hogy ma már vannak a világon olyan helyek, ahol a méhek nélküli mezőgazdaság sokkal drágább, mint a méhek védelmére fordított pénz. Az Egyesült Államok évente 3 milliárd dollárt fordít arra, illetve a gazdák fordítanak arra, hogy beporozzák termékeiket, oda vándoroljanak a méhek. Óriási gesztus érték a legutóbbi bejelentés, hogy személyjövedelemadó mentesek lettek a méhészek. Jelenleg dolgozunk az iparűzési adó mentességen. 245 éve volt már egy ugyanilyen rendelkezés Magyarországon. Fontos, hogy az úgynevezett alacsony összegű támogatási keretből is egyre több pénz jut a méhészeknek. Erről azt kell a tévénézőknek megtudni, hogy az Európai Unió lehetőséget ad, hogy a nemzeti kormányok bizonyos keretek között támogassák a mezőgazdasági termelőket, és ez még a közösségi versenyt nem rúgja fel. Ebből kapnak a méhészek 1000 forintot méhcsaládonként. Tegnapi napon járt le egyébként ennek az igénylése. Közel 11 ezer méhész igényelt, több mint 900 ezer méhcsaládra, tehát lehet érezni, hogy nagy az igény erre, de mivel Magyarország kétszer annyi, háromszor annyi mézet termel, mint amennyit elfogyaszt, exportorientált ország vagyunk, így nagyon fontos nekünk egy normális, furcsa szót mondok, sportszerű mézár, ami azt jelenti, hogy ma a mézpiac, ahol értékesítjük kb. 20 ezer tonna exportmézünket, sportszerűtlen, és nagyon fontos, hogy a magyar kormány a mezőgazdasági miniszterek tanácsülésén is, a legutóbbi két ülésen is kiállt a méhészek mellett, és olyan javaslatokat tett, hogy a bizottságot kötelezte a miniszterek tanácsa, a méhészek érdekében egy sportszerű, főleg az Ázsiából irányuló mézek ellenőrzésére tegyenek megfelelő intézkedést.
intézkedéseket. Igen, ez régi probléma, ugyanakkor az, hogy a szaktárc, illetve a kormány próbál segítségére lenni a méztársadalomnak, az rendben van, viszont milyen uniós intézkedésekre lenne szükség ahhoz, hogy a hamisított kínai méz ne áramoljon be az európai piacokra, és ugye említette Amerikát is, ők nyilván jó úton járnak, viszont nem felejthetjük, hogy mindennek az alapja a méh. Ez abszolút így van, bárhogy termelhet bármilyen módszerrel a növénytermesztő, hogyha olyan növényt ültet, és abból szeretne megélni, ami mélyes megporzást igényel, méhek nélkül egyszerűen képtelenség lesz ezt számára véghez vinni. Az Európai Unióban egyet kell tudni, nagyon-nagyon lassan halad a munka. 2004-ben csatlakozásunkkor demonstráltunk mi 6 héten keresztül magyar méhészek, többek közt azért, hogy a fogyasztó pontosan tudja az Európai Unióban, hogy milyen eredetű mézet fog megvásárolni. A jelenlegi szabályok ugyanis elfedik az eredetet, és most 16 év után lesz újra lehetőség arra, hogy ezt a rendeletet módosítsák. Kértük a szigorúbb önnyomon követését a méznek, ma, hogyha levámolják például az Ázsiából jövő mézeket valamelyik kikötőben, utána egyszerűen az Unióban eltűnik. Nyoma veszik, tudni kell, hogy a kínai mézeket olyan szűrőkön engedik át, mely mindent kiszed a mézből, így nem lehet nyomon követni, nem tudni, hol termelték. Ha ez a mézhez hozzáadnak természetes, például magyar mézet, akkor azt hiszi a fogyasztó, hogy magyar eredet, mert a labor azt fogja ráírni, és éppen ezért kérjük az összes nagy európai mézimportőr anyagmérlegének az ellenőrzését, kérjük, hogy menjen ki az Európai Bizottság illetékes csapata, és Kínában is a legnagyobb 10 kínai méz exportőrnek az anyagmérlegét ellenőrizzék, azaz mennyi mézet exportáltak, és azt mennyi méhésztől, kiktől vették. Ez az alapja mindennek, és kérjük, hogy ami ma már kutatók rendelkezésére a legmodernebb méz minőségi vizsgálatok, ezeket használja, merje használni az Európai Unió. Rendkívül fontos kérdés, hogy egy ilyen találkozó, ami most már idestova a 32. mennyit segít abban, hogy a mészek megosszák egymással az örömeiket, gondjaikat? Nagyon sokat segít, hiszen tudni, mindenki tudja az élet más területén is, hogy ha bajaink vannak és azt sikerül kibeszélni, az már könnyít rajtunk. Közeledik a szezon, ilyenkor nagyon izgatottak a méhészek, és valóban az ország legnagyobb méhész rendezvényei máron 32. alkalommal a székesfehérvári méhész találkozó, és ikkor nagyon sok fontos, friss információt kapnak a méhészek, nem véletlen vannak ennyien, és kíváncsiak arra, hogy mi történik a nagyvilágban, mi lesz a jövőjük. Kis Norbert a Méhészek Fehérvári Egyesületének új elnöke, a fejlődés zálogának a minőség megőrzése mellett a kormány és a szaktárca segítségét tartja. 2 hete lettem megválasztva, de ugye a Gyulának most már 3. éve segítek rendezni a rendezvényt. Mai napig egy nehéz rendezvény ugye szervezési szempontból, hiszen 130 kiállító van itt, mindenkinek az igényeit nagyon nehéz kielégíteni. Ehhez még nagyon hozzá kell szoknom, de nagy megtiszteltetés számomra, hogy én lehetek a Nagy Gyulának az utódja. Bízom benne, hogy legalább olyan jól fogom tudni végezni a feladatomat, mint a Gyula. Mi az elsődleges feladata? Hiszen nagyon is jól tudjuk, hogy bizonyos értelemben válságban van a magyar méhészet is. Mi mindennel kell foglalkoznia? Igen, mostában nem már jól a szénája sajnos a méhészkedésnek. Egyre többen hagyják abba, ez látszik a méhész egyesületünknek a taglétszámán is. Valamennyit csökkent a tavalyi létszámhoz képest, annyira nem számottevő, de ugye soknál nem tudjuk, hogy abba hagyja, elhunyt esetleg az illető, vagy hogy összevonták a családi méhészetbe, úgyhogy ez a szám egy kicsit mindig ilyen érdekes. Hát fő feladat az egyesületnek a tagjait ugye koordinálni, a papírmunkában hálainak segítenek benne, illetve a legnagyobb feladata ennek a rendezvénynek a megszervezése. Sikerült-e megoldani azt a válságot, ami az elmúlt esztendőket jellemezte? Gondolok itt elsősorban a hamisított méz egyre inkább elterjedt, a kínai méz másrészt pedig azért nagyon kellett figyelni arra is, hogy megfelelő helyre kerüljön a már megtermelt méz. Hát ez most még nehezebb, hiszen Ukrajnán keresztül is áramlik be a méz. Arról nem tudjuk, hogy most az ukrajnai méze, az ukrán méhészek által megtermelt méz, ők is többen lettek papírforma szerint, de ekkora mennyiség, ugye ekkora ugrás igazából érdekes lenne.
ezt a részét nem tudjuk, úgyhogy ez a kínai mézes sajnos még most is ugyanaz a probléma. Nehéz ezzel harcolnunk, ugye olyan áron tudják behozni, amivel mi nagyon nehezen tudunk harcolni, magyar méhészek. Mennyit segít a kormány intézkedése, hogy megemelkedik a támogatás esztendőről esztendőre? Ez egy nagyon nagy segítség részünkre, az 500 forintos támogatás is már egy jó kezdeményezés volt, most, hogy meg lett emelve 1000 forintra, nagyon örülünk neki, bízunk benne, hogy ez emelkedni fog majd tovább, hiszen családszámra lebontva ugye nagynak hangzik az 1000 forint, de egy földalapú támogatáshoz képest például semmi, úgyhogy nagyon jó, nagyon örülünk ennek a kezdeményezésnek, és örülünk a Nagy István miniszter úrnak is, hogy ennyit segít nekünk. Bízunk benne, hogy ez tovább is fog majd működni. Nyerges József Fejér megyei méhészeti szaktanácsadó is fontosnak tartja, hogy az elmúlt esztendőkben leszálló ágba került magyar méhészet visszatérjen az eredendőhöz, és megtalálja a sikerhez vezető utat. Ez elsősorban ünnep nekünk, Fejér megyei méhészeknek, hisz 32. alkalommal rendezzük meg az országos méhész találkozót és vásárt. Ez az egyesületünknek a hajnalán kezdett ez először íróorvosok találkozónak induló program kiteljesedni, és most már az ország talán legnagyobb ilyen méhészeti rendezvénye. Látszik is, hogy 32. alkalommal rendezzük meg. Jó időben tartjuk ezt tavasszal, a méhész szezon kezdetén. Ilyenkor összejönnek a méhésztársak, eljönnek a vásárba, eljönnek beszerezni azokat az eszközöket, amik szükségesek az év folyamán. Itt jót beszélgetnek, felelevenítik a régi kapcsolatokat, és gyakorlatilag a tavasz az ígéret, a méhész társadalom is az idei évben is új ígéretekkel, új reményekkel indulnak a méhész szezonba. A reményekhez persze kellenek azok a kormányt intézkedések, amelyek segítik a méhész társadalmat. Mennyire valóságosak ezek, megvalósíthatóak-e, hiszen tudjuk, hogy az ágazat rendkívül sok problémával küzdött az elmúlt időszakban. A méhészeti ágazat az minden segítségnek örül. Örülünk a mi egészségügyi támogatásnak, örülünk a személyjövedelemadó mentességnek, és örülünk minden olyan kormányzati támogatásnak, ami segíti ezt a szakmát, hogy ezekben a nehéz időkben túléljen. Szemerics Eszter mészkirálynői gondolata is azt sugallják, hogy nagyon sok munka vár a méhész társadalom magyar reprezentánsaira. Augusztusi megválasztásom óta több mint 40 helyen képviseltem a magyar mézügyét, és a méhészektől hallottam, hogy a székesfehérvári vásár egy kiemelkedő esemény. Most, hogy így végsétáltam, látom, hogy tényleg a hömpögő tömeg az itt teljesen megvalósul, és rengeteg kiállító is színesíti a programot. Milyen kultúrája van ma a mézfogyasztásnak Magyarországon? Miként látja? Szerencsére egy növekvő tendenciát mutat, de rengeteg dolog van, amit még tehetünk. Ezért van ugye a mézlovagrend, a mézkirálynő, udvarhölgyek és ilyen marketing és ehhez hasonló marketing intézkedések, hogy minél magasabbra emeljük a magyar mézfogyasztást, ösztönözzük az embereket arra, hogy a mézfogyasztása ne csak a téli időszakra korlátozódjon, hanem egész évben egy rutinfogyasztás legyen a családoknál. Hogyan lehet meggyőzni az embereket, a magyar embereket, hogy fogyasszanak mézet? Nem egyszerű feladat, hiszen sokszor már gyerekkorba berögződik az, hogy nem helyesen, nem egészségtudatosan táplálkoznak az emberek. Mi próbáljuk a kicsiktől elkezdve a felnövekvő generációba, a felnövekvő generációnak megtanítani azt, hogy a méz egy borzasztó fontos, egészséges táplálék, és úgy gondolom, hogy ez a munka, ami már több évtizede elkezdődött, ez előbb-utóbb meghozza a gyümölcsét, és a felnövekvő generáció már tudja azt, hogy a mézfogyasztás milyen fontos. Méh plusz ész egyenlő méhész tartja a mondás, ennek megfelelően a közösség gondoskodó termékközpontú munkája tovább erősíti a magyar méhészet rangját. A szakmai rendezvény pedig kiváltó lehetőség volt arra a termelőknek, hogy megosszák egymással tapasztalataikat, és választ kapjanak az ágazat legfontosabb kérdéseire. Székesfehérváron tanácskoztak a juh- és kecsketenyésztők, a résztvevők a két ágazat fejlődési lehetőségeit vitatták meg. Egy ilyen tanácskozás nagyon sokat segíthet abban, hogy az ágazat kérdéseire a felvetéseket megoldják. Melyek most a juh- és a kecske
ágazat legfontosabb kérdései? Többes ez a felvetés, hiszen minden korban is jelenleg is az állattenyésztés, ezenből pedig a legelőn tartott állat, különösen a jó, az nagyon komoly gondokkal tud küzdeni, és nagyon fontos, hogy ezt a természetszerű tartást megőrizzük a jövőnek is. Hiszen a jótartás, a jóval való foglalatosság, a jó hús biológiai értéke az rendkívül magas. Sajnos azt kell látni, hogy az utóbbi időben, amíg a kevés juhfogyasztásunk is még kisebb lett. Tehát meg kell találni azokat az új utakat, módszereket, lehetőségeket, amelyhez csatlakozván a juhászok újból ki tudnak teljesedni, szakmailag biztosítani tudják maguknak és környezetüknek a fejlődést. Ehhez kellenek ezek a tanácskozások, tehát egyrészt az edukáció, hogy ismeretanyagra tegyenek szert, másrészt a úgynevezett szakmaközi szervezetek, a elismert terméktanácsok, ami a juhászati ágazatban is hónapokon belül megvalósul, így az egész termékpálya, minden lépcsője együttesen fogja kialakítani azokat a stratégiai elképzeléseket, azokat a véleményeket, ami akár a kapreform során, akár pedig a mindennapi életbe, a rendelkezésekbe, a tenyésztés technikai és tenyésztéspolitikai szempontokban kellene, hogy manifesztálódjanak. Komoly múltja van a juhtenyésztésnek, ugyanakkor hol tart ma mennyiségben és minőségben, ha kitekintünk Európára? Ha Európában kitekintünk, akkor alig 1%-át adjuk az európai juhászatnak. Azt azért tudni kell, hogy juh vonatkozásában hiány van Európában. Tehát Európai Unió nettó importőr a juhús tekintetében, tehát itt teljesen egyértelmű, hogy van jövője a juhászatnak, van piaca a termékeknek. Magyarországon sajnálatos módon most már az anyaállomány 1 millió körülre csökkent, tehát tart egy olyan folyamat, ami nem a bővülést jelenti, viszont az utóbbi éveknek a agrárpolitikája és a tett rendelkezések hatására nem csökkent tovább a juhállomány, és ez nagyon fontos dolog. Természetesen itt most vegyük ki az ősi magyar juhfajtákat, őshonosokat, mert az egy külön kategória, de mindenképpen fontos a piaci igényeknek a kielégítése, olyan francia fajtáknak a behozása, amelyik a húsminőséget, a súlygyarapodást, és hát nyilvánvaló ezáltal az átvételi árat növeli. Ebbe megvannak az elképzelések, megvannak azok a keresztezési partnerek a juhfajták tekintetében, amit el is kezdtek a magyar gazdák használni, és hogyha ehhez állami támogatást és bizonyos lehetőségeket, tehát szakmai tudást hozzátéve, technológiákat hozzátéve kapnak, akkor ez megvalósítható. Remélhetően a kapreformba, a környezeti szempontok igen erőteljesen növekedni fognak. Ha növekedni fognak, akkor a természetszerű tartásnak a támogatása ugyancsak erőteljesebb lesz, és ez a juhászati ágazat bővülését jelentheti. Sajnos azért látni kell azt is, hogy közben ugye a különféle sötét zöldek, meg épp a juhtartás és marhatartás ellent vannak, mondván, hogy a több gyomrú állatok leginkább szennyezik a környezetet, ugye a metán kibocsátásukkal, és hát ez egy teljesen ambivalens, ellentétes szempontrendszer, hogy egyrészt legyünk természetszerűek, környezetvédők, legelőn tartott állatok növekedjenek, csak nem tudom mivel, hogyha ez nem a jó. Ugye a gyapjú és a hústermelésről esett szó, viszont van még egy fontos rész, mivel itt meghívott vendég lesz a tejterméktanács vezetése is. Hogy állunk a juhtejjel? Mennyire népszerű mostanság? Van-e előrelépés ebben? A juhtejből készült sajtok azok unikumok. Nagy hírű szállodák és szállodaláncok viszik ezeket a termékeket, és teszik a vevőiknek az asztalára. Közkedveltek. Nyilvánvaló, hogy áruknál
és a magas beltartalmi műségi értékeknek fogva nem a közétkeztetésnek a szereplői. Ezért, aki ma magángazdaságban jó tej előállítással foglalkozik, és időt, energiát szán arra, hogy tovább feldolgozza különféle sajtféleségekké, annak ugyancsak biztos piaca van. Ebbe a kamara oly módon tud és tudott segíteni, hogy rendszeresen szervez sajtkészítői tanfolyamokat vizsgáztatással és minden egyéb protokolláris résszel, ahol akinek ehhez kedve van, az meg tudja ezt tanulni, el tudja sajátítani, és a piaci űrt be tudja tölteni. Ezen kívül természetesen, akik már több év óta magas szintre emelték a sajtkészítésbeli tudományukat, azoknak Franciaországba is szerveztünk tanulmányutat, és bizony ott is a legnevesebb sajtkészítők társaságába több héten keresztül pallérozták ma az egyébként is alapos tudásukat. Az imént felsoroltak nyilván az ágazatra mindenképpen vonatkoznak, ugyanis ugyanakkor nagyon fontos, hogy hol tart ennek tükrében a kecske ágazat, hiszen ez is fajsúlyos kérdés. Hát a kecske a juhval ellentétben beltartalmi érték vonatkozásában a húsa még magasabb szintű és értékű. A kecsketejnek a fogyasztása önmagába is, folyadéktejként is betegségben megelőző, sőt, mi több a betegeknek javalt a magas beltartalmi értékei miatt, és a belőle készített kecske tejből készített termékek ugyancsak keresettek és magas értékűek árba is és minőségbe is a magyarországi piacon. Látni lehet, hogy ahol kecske tenyésztés folyik, húselőállítás, mellette tej és tejtermékek, ott előre kell bejelentkezni a termékekért, hiszen annyira kapósak és annyira előre eladhatók, hogy ebbe az ágazatba érdemes befektetni, érdemes mindenkinek elgondolkodni azon, akinek valamiféle legelője és természeti háttere van, nem csak szántóföldje, gyengébb minőségi földje, hogy összevetve az erdősítési lehetőségekkel akár mesterséges legelőt tegyen rá, és azon juhot, netán marhát tartva, de hát most juhtanácskozás van, tehát maradjunk a juhot, vagy kecskét azon tartva eredményesebben tud gazdálkodni, mint egy gyenge aranykoronájú szántón, ahol éppen-éppen, hogy támogatással együtt nullára vagy kevés haszonnal tudja zárni az adott évet. Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt. Viszontlátásra!